2011-ben megszűnik a hagyományos, azaz analóg földfelszíni televíziós műsorszórás. Helyét a már ma is elérhető nagyobb műsorkínálatot, új szolgáltatásokat, jobb hang- és képminőséget hozó digitális veszi át. Hogyan tévézhet tehát? Kábelen, IPTV-vel, műholdas vagy digitális földfelszíni jelekvételével. Ez utóbbit hívjuk DVB-T-nek. Ehhez nem kell új tévét venni. A DVB-T-hez tetőantenna és egy set-top box nevű kiegészítő egység szükséges. Az újabb televíziók általában már enélkül is képesek a vételre. Ha előfizetéses szolgáltatást választ, a set-top box általában az előfizetői díj része. A DVB-T-hez önnek kell megvenni a set-top boxot, viszont a műsorok egy része előfizetési díj nélkül fogható. Tehát a digitális tévézéshez MPEG 4-es set-top box kell, vagy olyan tévé, amiben már van beépített MPEG 4-es vevő. Érdeklődjön a boltokban, a televíziós szolgáltatóknál, vagy tájékozódjon a Nemzeti Hírközlési Hatóság honlapján.